Üdvözlöm a kedves nézőket, Dudás Lajos vagyok, és a Kocka el van vetve mai epizódja a társasjátékok ünnepéről jelentkezik. A terv az, hogy szétnézek itt a csarnokba, körbeviszem a kamerát, megnézem, hogy milyen standokon, milyen kiadók, boltok vannak jelen, és megnézzük, hogy mik azok a játékok és események, amik a mai napon leginkább számot tarthatnak az érdeklődésre. Egy alapítvány, immár 6. alkalommal rendezi meg a társasjátékok ünnepét itt a Lurdi házban. A társasjátékok ünnepe az acélból jött létre, hogy a társasjátékos kultúrát terjessze, hiszen a társasjátékozás az nem csak manapság a gyermekek, hanem a felnőttek kiváltsága is. Nagyon szeretnek, egyre inkább szeretnek családok is társasjátékozni. Egy felmérés szerint minden második felnőtt lakos hazánkban társasjátékozik. Magán a rendezvényen rengetegféle programmal lehet találkozni. Különféle tematikus termek vannak, ahol családi, parti játékokat ki lehet próbálni. Az idei újdonságunk például a gyerekterem. A gyerekteremben 3-tól 7 éves korú gyermekeket várunk szeretettel. Természetesen kedveskedünk azoknak is, akik már vérbeli társasjátékosok, az ő játékaik a stratégiai teremben találhatók. Itt nem csak stratégiai játékokkal, hanem az idei mini-eszen újdonságaival is meg lehet ismerkedni. Maga a rendezvény úgy épül fel, hogy a társasjátékokat játékmesterek ajánlják, akár jelmezes formában, akár bemutatva a játékokat. Utána a játékokat ki lehet próbálni, akár úgy, hogy játékmester segít a játék beindításában, akár pedig úgy, hogy leül egy család, vagy egy közösség, baráti közösség, és már rögtön játssza a játékot. Ha valakinek megtetszenek a játékok, ugye ez egy társasjáték vásár is, óriási kedvezménnyel itt meg is tudja vásárolni. Maga a rendezvény egyébként holnapig tart, november 25-én és 26-án, úgyhogy ha akinek van még kedve, az el tud jönni, és be tud csatlakozni. A rendezvényen a játékon kívül a versenyszelleműeknek is tartogatunk programokat. Itt kerül megrendezésre a Társasjátékos Olimpia 6 különböző versenyszámban. Zajlanak például a King Dominónak a döntői. A King Dominó egyébként az idei év Spiel des Jahres díját, tehát az év játéka, társasjátéka díjat elnyerte nemzetközi szinten. Ezen túlmenően még más játékokból, például a 7 csodapárbaj, Vikingdoms, Century fűszerút, Glücks, és még egyéb játékokból is van társasjátékos olimpia. A társasjátékos olimpiának a selejtezői egész év során zajlanak, itt ugye a döntőkre kerül sor. De azok sem maradnak program nélkül, akik gyakorlatilag itt csak ki szeretnének próbálni különböző versenyszámokban magukat. Egy versenyben 10 különböző versenyszámban játszhatnak értékes nyereményekért. Bemutatásra kerülnek teljesen új játékok, olyanok, amelyeket még ki se adtak, társasjátékfejlesztők teszteltetik a játékaikat, úgyhogy tulajdonképpen itt a társasjáték fejlesztésébe is bekapcsolódhatnak azok, akiknek izgalmas az, hogy hogyan is készül egy vérbeli társasjáték. Megtalálhatók a társasjátékok között teljesen egyszerű játékok, de olyanok is, amelyek nagyon magas igényeket kielégítenek, tehát olyanok, amelyeknek akár a játékszabályuk sok-sok órás. Ezektől egy
egyébként nem kell megijedni, a játékmesterek segítenek elmagyarázni a játékoknak a szabályát. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Köszönöm szépen. A kamerával együtt távozok és körbejárok is. Kérdezem tovább. Köszönöm szépen. Az első megállóhely a régió játékbolt, ahol leginkább gyerekek számára játszható társasjátékokat láthatunk. Mindjárt kérünk egy kis segítséget a hölgytől. Kezeit sokan, Dudás Lajos vagyok. Ha jól látom, akkor a régió játékbolt képviseletében vannak itt a társasjátékok ünnepén. Megkérdezhetném, hogy milyen típusú társasjátékokat? Úgy látom, leginkább gyerekeknek szóló játékok vannak. Igen, leginkább ugye a saját márkás termékeinkkel készítünk. Nagyjából saját. Ki is lehet próbálni, esetleg itt az asztalokon az ön játékaik. Értem. Értem. Nagyon szépen köszönöm a kedvességét, kezeit csokolom, viszlát. A következő helyszín a Piatnik standja, ahol sajnos nem sikerült megkérnem, nem tudtak nekem igent mondani arra a kérdésre a piatnikosok, hogy nyilatkozzanak egy kicsit. A Piatnikot azonban enélkül is nagyon jól ismeri mindenki, egy régi motoros a szakmában, nagyon jó minőségű játékaik vannak. Itt azért a játékok közt már jelen vannak azoknak a felnőtteknek szóló társasjátékok is, amiket mindannyian kedvelünk és ismerünk, mint a Sorbanállás, a Century Spice Rose, a Stone Age vagy az Istanbul. Ők is kint vannak itt egy standdal, de úgy látom ott hátul, hogy vannak gyerekeknek szóló játékaik is. Tehát a Piatniknál mindenki megtalálja a maga számítását. A következő nagyon szép, nagyon hatalmas stand a Game Club B, akik nagyon komoly készlettel vonultak ki idén a társasjátékok ünnepére. Gyerekeknek szóló társasjátékok, felnőtteknek szóló társasjátékok, magyar nyelvű társasjátékok, angol nyelvű társasjátékok, szinte minden kapható itt náluk a standon, amik népszerűek a boltban is, és mint látják a kedves nézők, egész nagy az érdeklődés is a Game Club standja iránt. Egy kicsit útközben bekukucskálunk a különböző asztalokra is, ahol különböző standok, különböző boltok, cégek társasjátékait lehet kipróbálni. Itt éppen az előtérben a Tokió királya, a háttérben a méltán népszerű Mars terraformálása próbálható ki. És mint látják a kedves nézők, komoly az érdeklődés a játékok kipróbálása iránt is. A Reflex Shop standjánál sincsenek sokkal kevesebben, mint bárhol máshol. Nem véletlen, ugyanis a Reflex Shop nagyon népszerű játékok magyar kiadásával és nem magyar kiadású társasjátékokkal is foglalkozik. Ugye ilyen a méltán népszerű, és előbb láttuk, hogy játszani is lehet a Mars terraformálása, vagy a Tokió királya, ezeket mind lehet náluk kapni. Több Yellow kiadós játékot is látok. Érdemes megnézni őket is, hogyha valakinek van lehetősége ezen a hétvégén kijönni a társasjátékok ünnepére. Bár hivatalosan egy gyerekeknek szóló játék, de még nekem is nagyon szimpatikus és méltán népszerű az Ice Cool, amit a Reflex Shopnál ki lehet próbálni. Itt vagyunk a Delta Vision standjánál, Indi Zsoltival, a legkedvesebb emberrel jelenleg itt a társasjátékok ünnepén. És azt szeretnénk megkérdezni Zsoltit, hogy milyen típusú játékokkal jelent meg itt a Delta Vision idén a társasjátékok ünnepén. Hát ahogy azt már megszoktattátok, nálunk ugye elsősorban a stratégiai játékokra helyeztük a hangsúlyt.
ami most a legújabb megjelenésű, nagyon várt Blood Rage játék, ami végre megjelent magyar nyelven, ugye most talán ez a legfontosabb, amit kiemelnék. A Sight az a legnépszerűbb játékunk most gyakorlatilag kiderült a bemutatók alkalmával, mert kicsit nehéz bemutatózni, ugye, mivel egy játék ilyen 2-3 óra ugye az első alkalommal. Nagyon népszerű, aztán most kell állandóan nyelvű játékot is, mert nyilván ugye a lényeg ugye a magyar lehetőzenes termékek, tehát a Blood Rage és a Kassa, amit mondtam, aztán a Trónok Harca, megjelent ugye a Trónok Harcának egy új verziója is, egy teljesen új önmagában játszható a Vastrón játék, aztán Star Warsból most már többféle terméket is be tudunk mutatni, ugye a nemrégiben megjelent Lázadás az egyik, ami egy nagyon összetett stratégiai játék, ugye aztán van az X-Wing, amihez már elég sok hajó megjelent magyarul, plusz a Sorsok kártyajáték, aminek most megjelent szintén a héten a Birodalom fegyverben kiegészítője. És hát a többi játékot pedig azt meg kell bemutatni, azok talán már mindenki által ismertek, ugye a Rokokó, Szénre fel, gazdálkodó stratégiai játékok, Eldritch Horror, Britannia, hát ezeket már szerintem a legtöbben már ismerik, úgyhogy talán ezek voltak legfontosabb a két. Nagyon szépen köszönjük, Zsolti, most kikapcsoljuk a kamerát és nekiállunk vásárolni a Delta Visionnél. A 9-es terem semmi másról nem szól, mint játékok kipróbálásáról. Ahogy látják a kedves nézők, rengeteg asztalon, rengeteg játékot lehet kipróbálni. A teljesség igénye nélkül csak itt, ahogy belépünk a terembe, láthatjuk a Colt Express-t, a Magic Maze-et, a Mysteriumot, az Álomházat, és egy kicsit körbe is mehetünk, hogy kicsit jobban megnézzük a kínálatot, mit lehet kipróbálni. Természetesen a méltán népszerű Ticket to Ride és Pandemic is itt szerepel a kipróbálható játékok közt. A Dixit, amit én ki nem állhatok, de egy nagyszerű játéknak tartok. Ha jól látom, ez talán a Kingdom Builder lesz. A Kakao is kipróbálható. A Takenoko, ami egy aranyos és kedves és nagyon jó játék. Szintén méltán népszerű a Stone Age. Egy kicsit átsúranunk az asztalok közt, mert a hátrébb lévő asztalokon már nem nagyon vannak játékok. A hölgyekkel teljesen egyetértek, én is a Century Spice Road-ot próbálnám ki, hogyha lenne rá időm. A Takenoko úgy látom, hogy több asztalon is fut. Úgy látom, hogy az Ice Cool-t már az előbb mutattam a nagy terembe is, hogy népszerű és ki lehet próbálni, de úgy látom, hogy itt is több helyen, főleg a gyerekeknek a kedvence. De több asztalon látom ismétlődni a Mysteriumot is, az Álomházat is. Végre látok egy fedőnevek partit is, mégpedig az eredeti szöveges változatot. A Ticket to Ride-ot is természetesen több asztalon játsszák a játékosok. Jó szórakozást, ha tehetném, én is beszállnék. És azt hiszem, hogy itt vannak elől kipakolva azok a játékok, amiket el lehet kérni kipróbálásra. Azt mondja, a Benget látom még itt, a Conceptet, amit én ismerek, a Showtime Pokert, az Ice School ugye több asztalon, a Century Spice Road is több asztalon fut, a Dixit, a Kakaót is láttuk az asztalokon, a Virágos Kertet nem láttam, sem a Zolorettót, de minden bizonyal lesz majd olyan, aki kipróbálja. Itt van a Karuba is, és azt hiszem, hogy ez a számomra egy kicsit ismeretlen abstrakt szekció. Úgyhogy ezeket a játékokat lehet kipróbálni itt a 9-es számú teremben. És az érdeklődés nem is kicsi, úgyhogy mindenki jól érzi magát, és mindenki játszik, amíg csak nem fordul a székről és el nem álljul. Átjöttünk a 6-os terembe, ahol a Purple Meeple-nek a standját látjuk, valamint úgy látom a Game Club itt is felszerelt egy asztalt,
És itt is ki lehet próbálni játékokat. Itt egy kicsit úgy látom, hogy komolyabb felnőtteknek szóló játékok futnak, mint a Isztambul, a Jordvik, a Yangtze. Miket lehet még látni? Úgy látom, hogy az Isztambul nagyon népszerű, mert többször is szembe jön. Az Armageddont lehet még így próbálni a Queen's Games-től. A Nussfjordot, a Pandemic itt is népszerű. De határozottan ebbe a terembe inkább felnőtteknek szóló társasjátékok futnak, a komolyabb, nagyobb időt igénylő. És hogyha azt mondtam azoknak a játékosoknak, akik Ticket to Ride-ot játszottak, hogy irigylem őket, akkor azok, akik két csodát játszhatnak, amíg én dolgozok, mindenképp megérdemlik azt, hogy azt mondjam nekik, hogy jó szórakozás, és irigylem őket. Úgyhogy itt komolyabb játékok futnak. Azt hiszem ez a Village lesz, ami szintén idillésre méltó, hogy az evolúció a szénre fel, ami szintén népszerű játék. Azt mondja, a kaledóniai klánjai is kipróbálható. Azt hiszem ez az űrcsempész, ugye ez az űrcsempészek. A Pulzár 2849 című játék, de nagyon jól néz ki. Jó játékot. És az egyik személyes kedvencem a Dominion, ami szintén méltán népszerű. Kezei csókolom, hölgyem, uraim, jó szórakozás. Tehát tényleg végtelen a lehetőség, hogy mennyi játékot lehet itt ezen a két napon kipróbálni. A Lurdi házban a társasjátékok ünnepén. Kedves nézőink, itt vagyunk a társasjátékos ünnepén a Purple Meat társasjáték kiadó standjánál, és itt van benne Szűk Sándor, a cégedet vezetője. És olyan szeretnénk beszélni egy kicsit a jövő évben elkészült megjelentő kisztartás projektjükről, Kártusztor című társasjátékok, kártyajátékok. Sándor, mi is ez a Kártusztor? Ez egy Lovecrafti kooperatív társasjáték, amiben a játékosok nyomozókat alakítanak, és meg kell akadályozniuk, hogy a mérhetetlen vének megjelenjenek. Szándékosan használom mindig azt, hogy Lovecrafti a játék, nem Cthulhu-s. Szeretnénk visszaadni, megteremteni a Lovecraft novelláiból és kultúrájából fakadó hangulatot és élményt a játékhoz. Készül hozzá egy narratív játékmód, amikor történeteket mesélünk a játék között, készül hozzá zene, készül hozzá novellás kötet, és egy nagyon sokszínű kulturális projektén növi ki magát ez a játék most már így ennyi idő alatt. Úgyhogy egy társasjáték, és sokkal több ma már, mint egy társasjáték. Ha jól tudom, akkor ez a társasjáték egyelőre elkészítés alatt áll, Kickstarter-es projekt. Így van. Reméljük, hogy januárban el tud indulni a Kickstarter-es projekt, és akkor jövő ősszel kézbe vehetők lesznek majd a játékok. Nagyon szépen köszönjük, és ha minden igaz, akkor a későbbiekben lesz tovább esetleg is megformálni a játékot, úgyhogy a kedves nézőknek be tudunk majd számolni arról is, hogy milyen Kickstarter-es projekt. Köszönöm én is.